digitális világról érthetően. Ez a Postmodem. Néhány héttel ezelőtt Keleti Artúr mesélt nekünk egy új mesterséges intelligencia fejlesztésről. Ez önmagában még nem hír, mert folyamatosan új mesterséges intelligenciákról számolsz be, de ezek között volt egy, ami azt a döbbenetes dolgot csinálja, hogy a játékok menetét le tudja modellezni, és tudja utánozni a mozgás. Például egy Super Mario-ról beszéltél, ugye, hogy azt az ugrálást, hogy a játékban a Super Mario ugrál ebben a játékmenetben, azt át tudja venni, és rá tudja mondjuk tenni mondjuk az én fejemre, vagy az én alakomra, hogyha megmozdulnék egy ilyen YouTube videóban, és ugyanúgy ugrálnék, mint egy Super Mario. Mondjuk erre azért kíváncsi lennék, igen, most így végig gondoltam. Valójában nem csak az volt abban az érdekes, hogy rá tudja tenni, hanem az, hogy egy képből képes játékot tulajdonképpen fejleszteni, és abból tudja irányítani a figurát. Hát most egy másik dolog történt, szintén a Google házatáján. Ugye most... Az is onnan jött akkor. Igen, az is onnan jött, igen. Most kiadták ezt a SIMAT, vagy SIMAT, vagy SIMAT, vagy valamit. Ez a Scalable Infrastructure Multi-World Agent. Ez remélem a hallgatóknak most teljesen világos lett. Simán, igen, ebben még sok poén lesz. Úgy látszik, ez a szóra, meg ez a sima, ez valahogy gondolnak a magyarokra a fejlesztés közben. Valójában ez egy egész más dologról szól. Ez arról szól, hogy a mesterséges intelligencia úgy tanul, hogy játékokat néz. És eddig ugyanaz akkor, mert az is a játékot nézte. Nem egészen. Azért, hogy a hallgatóknak világosabbá tegyen, meg egyben egy óriási igényt is szerintem ezzel kielégítsek. El kell, hogy mondjam, hogy a dolog onnan indult, hogy van egy Kecske Simulator 3 nevezetű játékprogram. Bocsánat, micsoda? Kecske Simulator 3. Várjál, Tücsi. Kecskét tudsz vezetni? Igen, Tücsi, én azt hiszem értem, hogy te miért vagy megdöbbenve, ugyanis az van, hogy a Kecske Szimulátor 1 után közvetlenül a 3-at kiadták, tehát a 2-est kiadták. Gondolom ez Igen, ez zavart, igen. Na, erről van szó, tehát a Kecske Szimulátor 3 ugye megjelent. Na most az a jó, igen, jól értettél, jól gondoljátok, ez arról szól, hogy egy kecske össze-vissza mászkál a világban, és mindenféle dolgokat csinálhat. Például, ha már itt szóba került a politika, lehet fel olyat csinálni, hogy ebben a szimulált világban össze lehet szedni választókat, egy ilyen cilinderrel a fején teheti meg, és behúzhatja őket egy választó fülkébe, és ott leadhatják rá a szavazatot, tehát nyerhetünk kecskével elnökválasztást, meg ilyesmiket. Mondom, hiánypótló, tehát fantasztikus dolgokat tud. Na de hogy kapcsolódik ez ide? Úgy, hogy bármilyen meglepő, ezek a játékok, noha a természetes intelligenciát is nélkülözik, ez így látható. Na, ezekben a rendszerekben mégis a mesterséges intelligencia nagyon jól bele tud látni, és nagyon jól tanulni tud belőle. Tehát amiről azt gondoljuk, hogy egyébként ez egy ilyen padarság, butaság, a gép, amikor végignézi azt, hogy mit csinálnak emberek egy kecskével egy ilyen környezetben, átugranak dolgokat, neki mennek dolgoknak, meg a hallgatókat gondolom az érdeklődésüket felcsigáztam, például lehet mindent megnyalni, ugye? Mert kecske szimulátorról beszélünk. Is, így van, pontosan. Tehát, hogy gyakorlatilag ezeket a dolgokat a számítógép végignézi, tehát a mesterséges intelligencia végignézi, és utána, és ez a fontos, ezeket a saját nyelvére lefordítja. Tehát ezek továbbra is nyelvi modellek, olyan, mint a ChatGPT, csak le tudja magának fordítani egy nyelvre azt, hogy ő mit is lát, és ezeket meg is tudja ismételni. És ennek ott van a hatalmas nagy előnye, hogy egy ilyen környezetet tekinthetünk egy valódi élet szimulációnak is. Tehát autókat vezetnek meg benne az emberek, beszélgetnek egymással, fölmásznak egy létrán, leülnek, megbotlanak egymásba, és ezeket végignézi a számítógép, végignézi a mesterséges intelligencia, és képes ebből modelleket alkotni, aminek az lesz a végeredménye, hogyha ezt beteszik egy robotba, akkor a robot maga is ezekben a szituációkban föl fogja találni magát. Tudja, hogy kell leülni egy székre, tudja, hogy kell fölemelni egy dobozt. Vagyis akkor most nagyon lerövidítve, egyszerűen arról van szó, hogy nem egy darab játékot tanul meg ez a sima nevű rendszer, hanem több játékot elemez, néz meg, a működését átnézi, elemzi, és akkor abból fel tud építeni egy ilyen belső világot magának. Tudja, hogy hogyan kell bizonyos helyzeteket megoldani, amit mindjárt le is írt magának, és ezeket, mivel le is vannak írva, ezért további rendszerekkel is lehet összekapcsolni. De az nem problematikus, amikor azt mondjuk a gyerekekre, hogy játszanak videójátékok, hogy nem tudják megkülönböztetni a valóságot a játéktól, hogy gyakorlatilag itt
nem fogják tudni megkülönböztetni a valóságot a játéktól. Ezt el lehet nekik magyarázni. Tehát az, hogy most éppen egy szimulált környezetben vannak, azt amúgy abból is tudják, hogy egy szimulált környezetben fordulhatnak elő olyan dolgok, amiket az előbb elmondtam egy kecskéről, de ha belegondoltok, De honnan tudja, hogy egy kecske hogy működik, vagy mi egy kecske egyáltalán, vagy a kecskének hogyan kellene működnie? Itt jönnek be a nyelvi modellek. Tehát amikor azt mondod egy nyelvi modellnek, hogy mit gondolsz egy kecskéről, kérdezd meg a ChatGPT-t. Eléggé jó képe van arról, hogy egy kecske mit tud. Tehát ezért ez egy fontos dolog, és itt kapcsolódik össze a kettő, hogy amikor valami történik ebbe a szimulált világban, akkor igenis ő nagyon jól tudja azt, hogy ez mikkel történt meg miért történt meg hogy történt meg. Tehát mindjárt a kontextus is megvan, nem csak a fizikai térben az irányítás. És ez az óriási előnye azokkal a rendszerekkel szemben, amiket hónapokon keresztül arra tréningeznek egy robotot, hogy üljön le egy székbe, mert nem tudja, mi az a szék. Csak ilyen centiket tud, millimétereket, meg hidraulikát így úgy kell mozgatni. Ez a rendszer viszont pontosan fogja tudni, hogyha belép egy szobába, hogy az egy szoba, hogy az ott lévő emberek micsodák, sőt rád néz, és azt mondja, hogy te vagy a Robesz. Mindjárt Bernit is megkérdezzük, de előtte hadd mondjam a hallgatóknak, hogy történelmi pillanat következett be, mert Pozsonyból Kubányi Péter technikus kollégánk üzen a műsorba, hogy a kisebbik fia egér szimulátorozik. Egérszimulátor? Igen. Az se rossz. Nem tudjuk most megkérdezni tőle, hogy ez hogy működik egész pontosan, de szerintem hasonló lehet a kecskéhez. Igen, a perspektíva egy kicsit más valószínűleg. Én már ott elakadtam, hogy amikor legyártották a farm szimulátort. Tehát én, aki 25. éve már a családi ház szimulátor 1.0-val dolgozom otthon, az egész hetem most egy gombás fertőzés miatt a láncfűrész 1.0 és a Metzioló 2.1 alkalmazásával telt ezen a héten kb. Már 20 órája. Berni, figyelj csak, ez a megoldás, amiről itt Artúr beszélt, ez szemléletében is jó pofa. Tehát az, hogy több játékot elemez ez a mesterséges intelligencia. Ezt a csillagászati kutatásban nem lehetne átvenni valahogy? Mármint, hogy... Nem a kecskét. Igen, próbálom A kutatás elképzelni. Amikor vársz, hogy összehozza a képeket, és nincs mit csinálni, mert generálja le a képet, addig simogathatod például a kecske fejét. Én nem egészen erre gondoltam, mondok egy példát, mondok egy esetet. Mondjuk arra lehet használni, hogy mondjuk ezekben a játékokban a csillagos eget is szokták szimulálni. Tehát mondjuk fölnéz egy ember, és honnan mit lát az égben, vagy például lehet olyanokat, vagy talán ez egy jobb példa, hogy ugye itt nagyon olcsó lehet kipróbálni dolgokat. Például, csak visszatérjek a kecske szimulátorhoz, mert látom, hogy nagyon tetszik nektek. Például kecske szimulátorban van lehetőség egész városokat nukleáris fegyverekkel lebombázni. Nem tudom miért, de reméljük, hogy csinálni. tudja a különbséget. Én is remélem, de visszatérve csak annyit, hogy viszont éppen ezért nagyon sok mindent le lehet szimulálni többször. Tehát lehet, hogy mondjuk egy marsjárónak a működését le lehet úgy szimulálni, megnézni, hogy egy kocka alakú valami, ami 4 kerék van, hogy megy neki dolgoknak. Így se jó? Hát nekem most az van a fejemben, hogy ezek, amiket elmondtatok például, hogy egy marsjárónak a járását szimulálni, ezt már most is meg tudjuk csinálni, mesterséges. Meg a nézését, igen, meg a kerekeinek a ringását, szóval, hogy ezt már most is meg tudjuk csinálni, csak mesterséges intelligenciának az ilyen módú bevonása nélkül, hiszen ezeket a mozgásokat le tudjuk írni a fizikai törvények alapján megközelítve. Tehát egy nagyon gyors reakciót hadd adjak neked erre. Épp az érdekes, és pont az ellenérv itt, hogy ezeket a rendszereket viszont olyan helyzetekre készítik föl, amikor felismeri a helyzetet, és saját maga oldja meg. És szerintem ebben viszont a mostani megoldásokat kenterbe veri. Szerintem ez lesz a jövő. Éppen ezért mondják azt, hogy ez a generális robot agy, az ebből fog felépülni, mert figyeli, hogy az emberek mit csinálnak, és a marsjáróban ugyanaz a cucc lesz benne, ami a Földön a kávéfőző robotban. Tehát ugyanúgy föl fogja találni magát. Én is erre gondoltam, tehát a felfedezés, a kutatás leglényege van ebben a megoldásban, ebben a gondolkodásmódban. Tücsi? Végül is még annyit mondanak el, hogy hamarosan jön egy új fejlesztés, ami egy promptba beírt szöveg alapján kötésmintákat fog létrehozni. Ennek a neve az egy szima, egy fordított lesz. Egyébként ez egy olyan fontos téma, amiről akár egy egész műsort végig tudnánk beszélni, de majd visszatérünk rá. A digitális világ érdekes. Postmodem.